A megtámadást, mely személyemet illeti egyenesen, és így azt megcáfolni sok tekintetben bajos, mert önszemélyről szólani annyi, mind a szebb társasági rendet sérteni, és így tán tanácsos lenne hallgatni, s a rólam való ítéletet az olvasóra bízni. Azonban így megtámadást nem csak rossz néven nem veszek, sőt, annak úgy annyira örülök, hogy néhány kis megjegyzésemet elhallgatni nem vagyok elég erős. Olyasokat, kik jussomat gondolatim előadásaira nézve kétlik, vagy el is akarják tagadni, s magukat általam vezettetni nem engedik, csak dicsérhetek. Mert ők azáltal azt bizonyítják, hogy több észbéli erőt érezvén magukban, mint bennem tapasztalnak, önszemélyeket hiszik vezetőkké alkotva. S így nemes önérzet, így büszke felemelkedés legnagyobb tiszteletre méltó. S éljenek. Ne is menjenek ilyesek senki mögött, de a legnemesebbek mellett, vagy előttük is. Csak rajta. Galileire nem bízta senki a föld maga körül forgásának kitalálását. Newtonra senki a nehézség törvényei felfedezését. Úgy nem bízta senki Franklinre azt, amit emléke mutat, s ami egyszer mind dicső életrajza. De ők halhatatlan pályájukat minden titulós protekció, szalárium s efélék nélkül, s anélkül, hogy más emberek által rájuk lett volna bízva, eljárták, és úgy látszik, meghivatásuk az emberiség felvilágosítása véget magasabb helyről történt, mint ami magas helye földön van. És így, jeles megtámadóim, mert olyasokról itt nincs szó, kik csak hibát tudnak találni, maguk pedig soha nem visznek végbe semmit, ne várjanak senkire, járjanak elől, mint a például felhozott 3 bölcs. Szívesen leszek követőjük. Adjanak jó tanácsot, oktassanak bölcsességre, erősítsék meg önpéldájuk s tetteik által, amire oktatnak. A leghívebb tanítványuk én fogok lenni. Amiben hibáztam, ők igazítsák el, s fussanak velem egy pályát. Nem kívánok egyebet, mint hazafiságomban ő általok meggyőzetni, s nem óhajtok semmit buzgóbban, mint hogy hazafi kötelességém gyakorlásában általok messze hagyassam hátra, mert így, s ezt büszke érzéssel merem állítni, az ország nem sokára ugyan más képet mutatna.